voltak, akik szurkoltak, mások pedig sportoltak az evegényiek napján. Számos versennyel és bemutatóval várták a mozognivágyókat a településen. Reggel triatlonnal és duatlonnal indult a program, közben a Dunaparton a gyermekek keverték és tapasztották a sarat. A homokvár építő versenyen különleges díszítéssel és formákkal épültek a bástyák és a sáncok. Ezt követően a vízen sárkányhajóverseny, a parton pedig strandröplabda bajnokság kezdődött. A délután is folytatódó sportprogramok IESZ bemutatóval zárultak. Azok, akik inkább kulturális programokra vágytak, a település több helyszínén csillapíthatták arra irányuló étvágyukat. A főtéren a sváb konyha ízeivel ismerkedhettek a látogatók, egésznapos kiállítást nyílt a Dunakanyar Képzőművészeti Egyesület tagjainak alkotásaiból, a Baba Parkban pedig elültették az egy éven belül született gyermekek rózsáit. A településen már hagyományosnak számító program Medvigy Miklós gitárjátékával kezdődött. Dumboldalban potak leszek, talán ott majd megpihenek. Patak felé fut a vizem, kis hajódat oda viszem. Miután Hutter János polgármester elmesélte gróf Aponyi Franciska és az Ebegényi Virágegylet történetét, külön szólított minden egyes gyermeket anyakönyvi és választott növény vagy állat nevén. Majd a szülők elültették csemetéiknek a rózsatöveket, amelyek mellé szúrva táblácska mutatja tulajdonosának nevét. A Bárka mini galériában a nap folyamán horgolás kiállítást tekinthettek meg a látogatók. A megnyitón Hutter Jánosné polgármester elmondta, idén először nem csak a civil szervezetek szervezik az Ebegényiek napja programjait, hanem egy fiatal édesanyákból álló csapat elhatározta, hogy egy kiállítás keretében megmutatja alkotásait. Szikriszt Mónika vezetésével kezdték elsajátítani a horgolás csinyát, binyát, tanulták meg a pálcák, ráhajtások és láncszemek variációit. A közel egy éve együtt dolgozott csapat csodás darabokat készített. Ezek az alkotások azonban nem tömegcikkek, nem vásárolhatók meg a plázákban. Viszont mindegyiknek lelke van. Kedvesek, színesek, melegek, puhák, egyediek és ettől értékesek is. No meg attól, hogy az anyukák szabad idejüket áldozták az alkotásokért. És hogy mi a köszönet mindezért, elsősorban a gyerekek mosolya és rajongása az elkészült kis figurákért és ragaszkodásuk egy-egy kedves darabhoz. Az önkormányzat parkjában a sportversenyek eredményhirdetését követően táncházba invitálták a lakosságot. A lépéseket Tóth Zoltán mutatta, miközben Bence Matyi és zenekara húzta a talpalávalót. Este Pauli Sinec Sára, Konstantinovics Miklós és Konstantinovics Csóka Sarolta számolt be El Caminói zarándokútjukról. Előadásukat az út során készített képeikkel illusztrálták. Krebs Gábor, a Zöld Panoráma Közhasznú Egyesület tagja, a település alpolgármestere kiemelte, a rendezvény már évek óta a civil szervezetek összefogásával valósul meg. 13 civil szervezet van, abból kb. 7-8 kivette a részét a rendezvényből. Időjárás miatt féltünk a triatlontól, de végül is az is jól sikerült. Táncház van, utána vetítés lesz. Egy laza kis falusi búcsú volt, mert az Ebegényi búcsú most van.